Hippolitám, az esküvünk gyorsan közeledik. Négy boldog nap is itt az új volt. De csiga lassan fogy el a régi, csak kínozza vágya, mint szívos özvegy, aki a vagyot nem adja át az ifjú örökösnek. A négy nap gyorsan éjszakába süllyed, a négy éj álmodozva el. Aztán a hold, mint újonnan felajzott színezüst égi íj, köszönti majd mennyegzők éjjelét. Menj, Philostratus! Hívd ünnepelni Athén ifjúságát, szólítsd a csintalanság szellemét, a melankóliát kriptába zár, sápadt alakját ne lássam közöttünk. Hippolita, fegyverrel udvaroltam. A szívedet sértéssel nyertem el, de asszonyom már más modorban teszlek. Győzelmi pompával, népünnepéllyel! Üdvözlet hercegünknek! Tézeusznak. Köszönjük, kedves Égeusz, mi újság? A bosszúságomat hozom eléd.
Halasztom a lányomra, Hermiára. Demetrius, állj elő! Jó uram, e férfinek ígértem lányomnak. Lysander, állj elő! Kegyelmes úr, ez elvarázsolta a lányom szívét. Te Lysander, versertél neki, szerelmi zálogot váltottatok. Te daloltál holdfényben ablakán, elcsaláltunk mindenféle szerelemről, és az álmaiba beloptad magad hajtincsekkel, virággal, csillogó vicik vacakkal, édességgel. A rokon szemvét cselel megszerezted, s ha nekem jár engedelmességét, így fordította a dacra. Hercegem, ha nem hajlandó most a lány itt előtted Demetriusnak kezét nyújtani, úgy engedd meg, hogy őseik jogán, mint hogy enyémként dönthessek felőle. Vagy a férfihez megy, vagy a halálba. Mint az Athénnak törvényes szokása, ilyen esetekben tenni rendelő. De mit szólsz, Hermia? Légy bölcs, leányom. Apád úgy tekints, mint istenedre, hisz ő nemzette szépséged. S most is kezében vagy, mint mi az figura, melyet ő alkotott, s hatalma van éppen megőrizni, vagy tönkretenni. Demetrius kiváló férfiú. Lysander is. Magában véve az, de ezúttal apád igénye higgyen a másikat kell jobbnak tartanod. Ó, bár apám az én szememben látna. Inkább te láss az ő ítéletével. Felség, bocsánatért esedezem, magam sem értem, honnan van erőm, hogy minden szemérmemet félretéve e körben ezzel előhozakodjak. De könyörgöm, uram, megtudhatom, mi várhat rám a legrosszabb esetben, ha nem nyújtom kezem Demetriusnak. Halálon hasz, vagy örök életedre lemondasz minden férfi társaságról. Kérdezd ki át a szíved, vágyét, vizsgáld meg jól fiatal véredet, hogy vajon ha most nem engedsz atyádnak, írod-e majd az apád szaruhát? Így növök, élek s halok meg, uram. De szűzi birtokomat nem adom olyan gazdának, akinek igáját lelkem sosem lesz hajlandó viselni. Időt adok, hogy dönts. Közel az új volt, akkor pecsételődik meg örökre a frigy közöttem és egyesem között. Addigra döntsd el, ha halálba mész, mert atyád akaratát megvetetted, vagy Demetriushoz, ahogy kívánja. Vagy Diana voltál el esküszön örök lemondás szűzi tisztaságot. Tény észre, Hermia! Ne pedig, Lysander, ne követeld más jogos birtokát. Az apja úgy szeret Demetrius. Vedd hát el azt, csak nekem, Hermia. Csak gúnyolod, Lysander. Szeretem, és ami van, szeretném ráruházni. A lány az enyém, és ezt a jogot is átadom Demetriusnak. Én sem vagyok felség hitványa bennél. Se származása, se vagyonra. Szívem mélyebben érez. Helyzetem hasonló, sőt kedvezőbb, mint Demetriusé. De ami döntőbb minden hencegésnél, hogy engem szeret az édes Hermia. Miért is ne követelném jussomat? Demetrius, megmondom a szemébe. Nedár lányát Helénát ostromolta. Megnyerte a lelkét, az meg csak eped, epekedik. Már bárványként imádja ezt a bestelen és álhatatlan embert. És bevallom, én is hallottam ilyesmit. Demetriusszal készültem beszélni, de úgy lefoglaltak a dolgok, hogy elfelejtettem. Demetrius, jöjj át velem, és te is, Égeusz. Rátok fél egy kis magánoktatás. Te pedig, Hermia, erős legyél. Adját tervéhez szapra vágyait, mert máskörben az athéni törvény, és azt nem áll módunkban enyhíteni. Halálbérát, vagy szűzi fogadalmat. Menjünk, Hippolitán. Jól vagy szerelmem? Hát így érettségi előtt. Gyertek, Demetrius és Égeusz. Szükség lesz a szolgálatotokra az esküvőn körül. És tárgyunk a kettőtök saját dolgáról is. Követünk kötelesség és öröm. Szerelmem, hol sápat lett az arcod? Rózsáim miért hervadnak hirtelen? Talán esőt kívánnak. Épp elégjük majd nekik szemem záporából. Én nyomorul.
Ezt írják mind a könyvek, ezt mondja minden történet, mese. A szerelemnek göröngyös az útja, mert vagy a származás nem engedi. Ó, jaj, az egyik fent, a másik lent. Vagy gátat vet neki a korkülönbség. Ó, gyász, ez öreg, az meg fiatal. Igen. Vagy rokonok szemelték ki a társat, ugye. Ó, kína, más szeme nem lát helyettünk. Mert ahol meg kölcsönös a vonzalomot kikezdi a háború, halál, betegség. Ezért csak pillanatnyi, mint a hang, tünékeny ár, gyors álombeli kép, mert rövid, mint a színfekete ében eget földet nyitó világcsapás. Hogy mielőtt még azt mondanád... Figyelj! A sötétség rázárja fogsorát. És így gyorsan lesz a fényből vakzavar. Ha mindig csalódtak a szeretők, hát ez van a végzetben megírva. Adjunk a sorsnak leckét türelemből a szokványos megpróbáltatást. A szerelemmel jár miként a sóhaj, a gond, a vágy, a könyv, a képzelet. Ez így igaz. De figyelj csak, Hermia! Van egy nagynéném, rég megözvegyült. Jó módban él és nincsen gyermeke. Attintóvé 7 mérföldnyire, aki is úgy tekint rám, mint egyetlen fiára. Ott, drága Hermia, megtartatjuk az esküvét és a törvény szigora nem érhet utol. Na tehát szeretsz. Szökj el holnap éjjel apátházából. És az erdőben, kb. Egy mérföldnyire, tudod, ahol egyik hajnalon megláttalak Helénával a május ünnepelni. Na, ott fogok várni rá. Édes Lizander, Ámor feszes íjára esküszöm nyilára, mely minden páncélt behorpaszt. Hogy mihelyt apám nyugovóra tér, már is jövök találkánk helyére. Ígérem én is. Nézd, itt jön Heléna. Há, szép Heléna, mi állat van éppen? Azt mondod, szép. Hát bomb is vissza szépen. A szép, te vagy, Demetrius szeret. Szemed csillag, szavad élvezet, mint pásztorfülnek pacsírt a hangja, amikor a földet zöldvetést akarja. Bár fertőzne a szépség, ó, nagy ég, ha elkaphatnám mind, ami tiéd. Fülem a hangodat, szemem a szemed, nyelvem a dallamos beszédedet. A világ minden kincsét nem kívánnám, Demetriust kivéve rádruháznám. Taníts nézni, áruld el az igét, ami megköti majd Demetrius szívét. Hideg vagyok hozzá, mégis szeret. Bár eltanulnám hidegségedet. Elátkozom, s ő üldöz egyre jobban. Én ezt még hibáimmal sem érem el. Én gyűlölöm, s ő áldással felel. Én ezt sehogy sem érem el. Hogy őrült hiddel nem az én hibám. Hibád a szépség, csak már szállna rá. De ez milyen pirinc kis volt. Vigasztalodj! Többé nem néz felém. Elszökünk innen, Lizander, meg én, míg meg nem ismerem, mi ismertem Lizanderem. Athéna paradicsom volt nekem, de szerelme számomra annyi jót hoz, hogy Athén már hasonló a pokolhoz. Heléna, veled őszintén beszélek. Holnap teljes titokban elhagyjuk Athén. Az erdő mélyén, ahol te meg én gyakran hevertünk Ankalinőrén, megosztva minden édes bánatunk, Lizanderemmel ott találkozunk. Hátat fordítunk Athén városának, új társaság és más barátok várnak. Barátném, játszótársam, ég veled, és Demetriuszt a jó szerencse adja meg neked. Lizander, légy ott! Most bőjtől szemünk, de jól lakik majd, ha együtt leszünk. Úgy lesz végül. Heléna! Isten áldjon! Ja, és kívánom, hogy Demetrius kívánja. Egyesek nem. Csak mások boldogok. Egész Athén úgy tartja, szép vagyok, mint Hermia. De mit érez nekem, ha mind tudják, csak Demetrius nem? Ő téved, mert csak Hermiát imádja. Én tévedek, mert vágyom ő utána. Thank you.
vár, te meg. Közül arra, hogy játszanak a mi darabunkban. A herceg és hercegné előtt esküvőjük napjának estéjén. Jaj, először Tedőfi uram, mondja el, miről szól a színdarab. Aztán olvassa föl a színészek nevét, és végül vonja le a konklúziót. Istenem, milyen jó a hangsúlyatom. Egy művésznek így illik. Rendben, a darabunk címe Piramus és Tízben. Felettébb szomorú komédiája, és felettébb kelletlen halála. Jaj, Bénszki. Bogány. Jól megcsináld arra. Biztosíthatom magukat, és természetesen vidám is. Hát akkor, Tetőfi uram, szólíts el a színészeit a lista szerint. Uraim, figyelem. Feleljen sorban, akit szólítok. Tompor Miklós. Takács. Készen állok. Nevezze meg, milyen szerepre szánt engem, s aztán haladított. Maga Tompor a Piramus szerepére van kijelölve. Hú, és ki ez a Piramus? Szerelmes vagy a uralkodó? Szerelmes, aki lovagiasan megöli magát a szerelemből kifolyólag. Hát az már elő fog csalni egy pár könnyet, ha a valóság hűen lesz előadva. Most komolyan, ha én csinálom, a te közönség ügyeljen a szemére. Mert a vihar fogok kavarni, és a bánatos leszek tendenciózusan. Na jó, tovább. Anyát, nincs! Inkább az uralkodóhoz van tehetsége. A hernyest, az
Finexre sem tudnám játszani, vagy ő. Vagy valami falrengettel a frappánsabban elhasonlítottak a deszkák! Jaj, nem megint kezdi. Jaj. Jöjjön le, kérem. Jöjjön le. A szikla megremeg és fölzúgnak tengerek, sportként szétpereg a börtön minden lánca. Kőbusz tüzes kerekén végig szágult az égen, és hajolja, mint régen. Sorsom vizeit, szántsa. Na? Jó volt. De uraim, ez felséges volt. Jó, olvassa a többi szereplőt. Ez a herkulesi hang voltam, az uralkodói hang. Szerelmes az, ne, inkább bánatoskodik. Sipák Ferenc, fújtató, javító. Itt vagyok, Petőfi. Sipák, magának kell a tízbét alakítania. Ki az a tízben? Kovarló hang. Ő a hölgy, akit Piramusznak szeretnie kell. Jaj, ne! Hadd ne játszok őt! Már ütközik a szakállam. Nem számít. Majd fájtólban játszik, és olyan vékony hangon beszél, ahogy csak bír. Nem. Hadd játszom a tisztét is én! Mi rettentő vékony hangosan fogok beszélni! Jó, tízbükön, tízbükön! Ó, Piramus, én is szeretem! Te is tízbükön szépen! Nem, nem. A Piramus kell őjjett a Sipák pedig tízbé. Jó, folytassam. Korász Robert, Szabó Mester. Korász! Korász Robert! Korász Robert maga fogja játszani tízbe anyját. Labor Tamás, vádogos. Itt vagyok, Petőfi. Maga lett Piramus atya, jó magam tízbe atya. Winkli asztalos, maga az orszán szerepét kapja. Remélem, ezzel összeállt a darab. Rendező úr, le van írva az oroszlán szerepe. Nagyon kérem, ha igen, adja ide, mert tudja, a tanulásban nagyon lassú vagyok. Nyugodtan improvizálhat, az egész úgyis csak csupa bőgés. Hagyják az oroszlán! Én úgy fogok öbölni, hogy minden kinek megmelegeti a szívét a hajra. Hol kap persze az ember? Uraim! Csendben! Én úgy fogok öbölni, hogy a herceg, kérelni fog. Aj! Hogy bőgjön még! A bőgjön még! Aztán ha túl ijesztően csinálja, még úgy megijeszti a hercegnét és a hölgyeket, hogy sikítozni kezdenek. Aztán az elég azt ahol, hogy mindjárt felakasztanak. Aztán felakasztanak, annyi szent. Az már igaz, barátaim, hogyha a hölgyek a nagy ijegységtől leszüket vesznik, eszelenségükben még felakasztanak minket. Na de te. Pontosan. Én megrafinálom a hangom, és olyan diszkreditáltan fogok bőgni, mint a szopós garam. Én úgy fogok itt lenni a bőgni, mintha fülemre szólna. Tehát, hogy kérem, csinálj. Ültessem már, kérem. Maga nem játszott más, mint a Piramus. Mert a Piramus az ilyen szép baszigény. Igen, úri emberszerű valaki. Mindebből kifolyólag magának muszáj, hogy a Piramus játszik. Jó, jó! Elvállalom, elvállalom. Nyugodjon meg. Hogy ilyen szakában volna nekünk, játszanám? Hát, amilyenben akarja! Há, játszhatnám szalva színű szakában, vagy ókersárgában, vagy szárában festegni a bíborvörösben, vagy francia dalér színűben, abban a szép világos sárgában. Még jó, hogy nem francia vagy a színűben.
aztán kiullanna a szeres itán a csupaszon. Jézus Mária! Na szóval, uraim! Itt van... itt van kinek-kinek a szerepe. Kérem, kérelmezem, sőt, követelem, hogy holnap estig tanulják be. És amint feljött a hold, találkozunk egy mérföldnyire a várostól. Mert ha a városban jövünk össze, nem tudjuk lerázni a kíváncsiskodókat. És kitudódik a művészetünk. Na, sem akarom. Na, szóval uraim, addig elkészítem a kellékek listáját. Nagyon kérem, ne kelljen hiába várnunk. Jaj, hát ott leszünk, és ott aztán teljes obszcenikával próbálhatunk. Önök tanuljanak meg minden szóra. Isten velük! A herceg törzsfájánál találkozunk. Na, szót se többet! Az ember, aki meg nem tartja! Vinkli! Rendben, Robi, a C és a D maradhat. A kettes tort fel, légy szíves. Legelőször is, bár úgy nézek ki, de nem vagyok Jack Sparrow, én vagyok Puk, ebben az előadásban, tehát ki vagyok? Egyszerű, látom, hogy nincsenek nagyon felelős kedvükben, pedig egy csomó tanár van itt. Most megfogod a kocka, négyes. Jó, de nem Jack Sparrow, hanem Puk vagyok. Második nagyon fontos dolog. Remélem látja mindenki. Étel és ital fogyasztása szigorúan tilos a teremben. Remélem, nem tudom senki. Harmadik dolog, ami nagyon fontos. Igen, ez egy telefon, zöld háttérben sárgán átkúzza, piros is lehetne, de ez egy középfokú jelzés. Ezt le is rakjuk ide. Jaj. Bizonyára már észrevehették, hogy ebben az előadásban így rendeztük be a székeket, ne haragudjanak, hol ide kell fordulni, hol oda kell fordulni, de helyezkedjenek el nagyon kényelmesen. Így, vagy így, vagy akár a hölgyek keresztbe is lehetik a látható, szexi. Na szóval, egy kicsit melegítsük be a nyakunkat, melegítsék bele, és kezdjük balra. Na jó, akkor álljanak fel. Na, kérem, valaki álljon fel. Jó, hogy nem állnak fel, de jó, hogy leesett a poén. Felállni, leesett. Na rendben. Na, egy pincuri, mindenki körözze a fejét. Milyen befolyásolható. Na jó, rendben, és kicsit bemelegítek. Közben látom, itt megérkezett egy tündér. Hogy smincellem, merre kóborolsz? Hegy fölött, völgy fölött, csipkén át, bokron át, bükk fölött, tölgy fölött, vizen át, tűzön át, kóbor rögtön messzelebben, boldutjánál sebesebben, a tündér királynőt kísérem, táncos helyét körbe mérem, testőrsége kankalin, kabátjukon kisubi, tündér királynői kegyel, hűségükért adott reggel, harmad cseppet keresgélek, világfülbe illő gyöngyös étet. Jó itt vagyok, a szellem. Én megyek, úrnőm tündér rajával közeleg. Ha a királyban éjszaka itt mulat, jobb lesz, ha a szonyok távol van, mert Oberon dúl, fúl, veszed dühében, amióta úrnőd a kíséretében, egy szép fiúcskát tart, itt Indiából cseréltek lopva egy királyházból. Oberon féltéke, és azt kívánja, hogy vele vadászon az erdőt járja, a királynő meg csak azért sem adja, virágok között dédelgetve tartja. Ezért nem szoktak találkozni ők, csillagos ég alatt, forrás fölött, haragban állnak. Csak kíséretük maghéba búj, úgy fél, s ne gyere.
vagy? A jó barát, Robin! Te vagy, ugye? Falvak lányainak ördöge, te elszintlopsz, összerontod a vajat, mint szegény köpüsasszony megszakad. Nem ismertem köpüsasszony. A cefrét megeredni nem hagyod, de az éjvánod tévútra csalód? De ha úgy szólítanak, drága Puk, te dolgozol, s nem kell fáradniuk. Te vagy, ugye? Nem tévedtél nagyot, a mókás éjvándor én vagyok. Vidítom Oberont, mulattatom, mikor a kövér lovat becsapom, nő és fény csikónyerítések. Bocsánat, nincsen nyerítési titok. Máskor egy vénszatyorhoz tévedek be, sült almaként a kancsóval ülök, s ha iszik, jól a szájára ütök, ő meg a sört a nyakába locsolja. Egy bölcsanyó hús mesét sorolja, közben jó zsámolynak gondol engem, én megbillenek, őt a földre ejtem. A valamim! A valamim! Kiállt és körök, az egész banda prüszkül és röhög, oldalukat fogják, esküdőznek, hogy mesét hallgatni máskor is jönnek. De félre, itt jön Oberon király. Itt meg az úrnő. Kész is a viszály. Nem őrvendek, Görgös Titánia. Hallgass, féltékeny Oberon. Tündéreim szökeltünk tovább. Ágyát és társaságát megtagadni. Megállj, szexélyes, hát nem vagyok urat? És én nem vagyok asszony. Mégis tudom, hogy Tündérországból hányszor kiszöktél. És korintpásztor alapjába bújva naphosszat édelettél szerelmet szalmasíkon Fintárnak. Hát miért vagy? Miért most jöttél a messzi Indiából, ha nem azért, mert csizmás szeretőd, csatázó kedvesed az Amazon, hozzá meg 10-20-hoz. Te meg ügyködsz, hogy ágyukat boldogsággal behűtsed. Nem szégyelled magad, Titánia, így szólni rólam és Hippolitáról, mikor tudom, szeretett Tézeuszt. Féltékeny elme, kohornánya mind. Ahányszor összejöttünk nyár eleje óta, hegyen vagy völgyön, erdőn vagy mezőn, kavicsos kútnál vagy gyékényes pataknál, hogy a szélfükkére körtáncot libegjünk, szívódásoddal mindent tönkretettél. A nyavajánknak ezt a fajta seregét a mi vitánk, a mi harcunk okozza. Tőlünk ellen, szülői mi vagyunk. Hozd helyre hát! A béke rajtad áll! Titánia miért bántsa Oberont? Én csak azt kérem, hogy a váltott gyerek az apródra legyen! Azt várhatod! Egy tündérországért sem eladó! Az anyja a tündérrendem tagja volt. A fűszerszagú indiai szélben sokat volt éjjeli társalkodom, de halandó volt, s meghalt a szülésból. Az ő kedvéért nevelem fiát. Az ő kedvéért nem mondok le róla. Meddig kívánsz eligetben maradni? Megvárom itt Tézeusz esküdőjét. Ha körtáncunkban szépen részt veszel, s a holdfényben velünk mulatsz, gyere! Ha nem, kerülj, megkímélek magamtól. Add át a fiúcs, boldogan jövök! Egy országért sem. Tündérek, megyünk. Ha maradok, még jól összeveszünk. Hát menj! De addig el nem mész a tájról, míg meg nem kínoznak sérelmemért. Gyere csak, édes Puk! Most már legyünk! Emlékszel, hogy egyszer ültem kint egy szirtfokon, és hallgattam egy delfinen lovagló sellő dalát? Oly édes hangzatot, hogy hallatnál megszelídült a tenger, s fejveszte hullottak a csillagok, hogy hallhassák zenéjét. Ég igaz. Nos, ekkor láttam, amit te már nem... Amit én már nem. A hideg hold, s a föld között repülni a felfegyverzett ámon. Célba vett egy szűz királynőt messze nyugaton, s az apró vesszőt keményen kilőtte. Átütött volna a 100 000 szívet, de mégsem, mert ámor tüzes nyilát eláztak. A nedves és tiszta volt. Figyeltem, ámornyila hova hullik, s egy kis nyugati virágra esett, mely azelőtt fehér volt,
De most vörös a szívsebétől. Úgy hívják... Hipács. Igen, Hipács. Hozd el nekem. Egyszer mutattam is. Annak a levét, ha alvónak szemére csöpögtetik, mindegy, hogy férfi, nő, őrjöngő vágyra gyullad az első lényirát, akire rátekint. Ezt hozd ide, de itt légy mielőtt egy mérföldet megtesz a leviátán. A glóbusz köré 40 perc alatt övet kerítek. Csapás. Nem lehet munkat. Megvesz a szer, álmában megvetem vele titániát, és cseppenként a szemébe bocsátom. Amire ébredéskor rátegyünk, lehet az medve, oroszlán, bika, sovány sakál vagy izgága majom azt szerelmes lélekkel követi majd. E varázsból csak akkor oldom el, egy másik fővel meg tudom csinálni, ha szépen átadja a kisfiút. Ne kijön itt, legyek csak láthatatlan, kihallgatom társadalmásokat. Én nem szeretlek, tehát ne kövess! Hol van Lizandes, a szép Hermia? Egyiket megölöm, a másik meg megöl. Te mondtad, hogy kiszöktek a vadonba, és tessék! Én készülök megvadulni, mert nem találom édes Hermiámat, úgyhogy tűnés! És ne oholj utána! Vonzol magad, az kemény szívű mágnes, pedig nem vas vagyok, hiszen szívem acélkemény! Vedd közbe, vonz erőd, hogy nekem sem lesz követni erőm! Tanogatlak én! Tettem a szépet, vagy nem inkább megmondtam világosan, hogy nem szeretlek! Soha nem is foglak! Én ezért is csak még jobban szeretlek! Buri kutyád leszek, Demetrius! Ha megvesz, annál jobban dörgölődöm! Hazanán kutyádnak, vesd meg, rúg belém, védj semmibe! Csak azt az egyet enged, hogy érdemtelenül kövesselek. Mi rosszabb helyet kérhetek szívedben? Bár számomra ez is megtisztelő, mint hogy használja, hogy kutyád szokás. Ne ingereld! Láttam már az udvart, mert rosszul vagyok, ha csak rád tekintek! Én rosszul vagyok, ha rád nem tekintek! Én elszaladok, elbújok a fák közt, és itt hagylak az erdeim alaknak. A legvadabb is jobb szívű tenállat. Szaladjak el, átírjuk a mesét. A nyafogásból elég volt, megyek. Ha tovább jössz utána, ne csodálkozz, ha benne a fák közt elvárok veled. Ó, persze. Utcán, mezőn, templomban bántasz már úgyis! Fúj, Demetrius! Gazságaid miatt van ez a botrány, hogy női nemekből kivetkezem. Várunkért küzdeni nem a mi dolgunk. Kérleljenek, de nem jut valójunk. Követlek, s már is, ha megben vagyok, ha imádott kezedtől meghalok! Jó egy kis nimfa! Mielőtt legényed hazatalál, még ő fog húzni téged. Na, megvan a szer? Kérem, hamar! És van, igen! Gyors vagy, nagyon! Lakás helyen, hol kakok fűrepül, hol ibolyákra kankalinterő, fölében lugasként donc borul, vadimos a járgyra keresztül kasul. Itt halszik éjszaka titánia, elbódítja tánc és muzsika, kígyomintás bőrét itt cseréli, egy tündéreske kabátnak kibérli. Itt megkerem szemét a fűlevével, és ő mindenféle hocsmánságot képzel. Vegyél te is! Járd be a ligetet! Egy aténinál hiába szeret egy gőtös ifjú. Kedd meg a szemét, hogy a lányba lássa kedvesét, ha fölébred. Nem téveszteted el, mivel, hogy aténi ruhát visel. Úgy intézd, hogy a fiú ezután szerelmesebb legyen, mint most, a leány. És várnak vissza kakasszó előtt. Megteszek, uram, minden tőlem telhető. Siess már! Oh.
Én az erdőt, mindig így
jártam, de Athénit nem találtam. Akin be tudná mutatni, miként tud-e virághatni. Szabad el a csomag. Így sem van. Hát ez ki? Ölt az égre Athén. Gazdám tehát róla mondta, hogy azt a lányt megbántotta. Itt a lány is. Alszik szépen, sáros nedves fűrében. Ágyát vetni, hogy ismerné egy goromba rideg, szívtelen fickó mellé. Bizony az előtt. Ugris! Szálljon szemedre varázsnak ereje, úgy ébredj, hogy szempilládom, álom többét ne kanyázz. Ébredj majd, ha eltűnök, én Oberonhoz repülök. Hajnak, ha megiszöltetek! Nem jó, hogy folytatjuk gyomosz! Mi hagytál? Éjszaka nem teheted! Maradj magadnak! Egyedül megyek! Ahogy kifut az bolond vadászatom, a sok poházból kevés a haszon. Hermia! Boldog akárhol is fekszik, mert áldott szemem mindenkinek tetszik. Nem sós könnyek adják ragyogását. Ha így lenne, én vinném el a párnát. Nem. Én ronda vagyok, mint a medve. Még a vadak is elkerülnek messze. Hát nem csoda, hogy Demetriuszom, mint szörny elől csak menekül vakon. Milyen gonosz tükör szedett rá engem, hogy Hermia szemével betekedjen? De ki ez itt? Lisander elterülve? Halott vagy? Alszik? Nincs megsebesülve. Lisander jóval át ébredj, ha élsz! És lelkem érte tűzbe menni kész. Ó, kristályos helyén! Mi remek a természetről, látom szívedet. Hol van Demetrius? Itt van neve, csak arra jó, hogy végezzek vele. Ne Lisander, nem kell a bősködés. Na és, szereti Herviát. Na és, örül, hogy Hermia téged szeret. Örülni? Nem. A nyűgös perceket, az unalmat szeretni nem lehet. Nem Herviát. Helénát szeretem. Holló helyet galambra vársz. Mit tettem, hogy így durván gúnyolódsz? Mivel szolgáltam rá, hogy így leszólt? Hát nem elég ember, hát nem elég, hogy soha ki nem érdemeltem Demetrius egy édes pillantásán, még csúfolott testem lelkem hibáját. Igenis változ, éppen az a rossz, hogy így sértő módon udvarolsz. De itt hagylak. Tudd meg az igazat. Nemesebb lelkűnek gondoltalak. A nőt, akit az egyik végig sért, a másik még gyalázza pont ezért! Nem is értem, miről beszél szerint. Elég! Nem lett a Hermia. Te! Hermia! Alud, Lisandert ne lássam soha! Csömöröm és tévedésem. Légy utálva minden estén. Egészen. Erőim! Hatalmas a nőjét! Hogy Helénának lovagja legyen. Segíts! Lisandra, segíts, édes! Kígyók tekerek a mellem! Jaj! Szörnyű álom! Még gondolatok! Nézd, Lisander, még most is pacogok! Lisander? Lisander, nem vagy itt? Lisander! Hallasz? De jó ég! Micsoda dolog! Szólj, édes, mert püstít! Elájulok! Nem? Akkor mégsem vagy a közelben. Megyek. Vagy te. Vagy a halál öleljen.
Pászkóban és a hegyi pásztorban. Mi? Hát az, hogy mind a kettő marhára vigyáz a hegyen! Ne! Még van egy viccem! Nem kell tompor elég! Szóval! Mi a különbség a hónajrázmérő és a végbérázmérő között? Mi? Hát az ízű! Ami sehogy sem fog elől kivenni magát. Kezdeném azon, hogy Piramusznak kardot kell rántania, hogy megölje magát? Kérem, a hölgyek ezt nem szenvedhetik. Ehhez mit szólnak? Szűzanyám tompor. Ebből aztán tényleg kérem. Azt hiszem, mindent összejöve, ki kéne adjuk az egész ölést. Na, lassan a testem. Van egy módszerem, ami mindent megold. Írjunk, azt mondom, egy előbeszédet. És ez az előbeszéd azt fejezi ki, hogy mi senkiben sem okozunk árt a kardunkkal, és hogy Piramusz igazából nem is hal meg. Sőt, a teljes bizonyosság kedvéért az is legyen benne, hogy én, Piramusz, nem is Piramusz, hanem tompor a takács, ez majd eloszlatja a félelmüket. Jó, rendben lesz, előbeszéd. 8 meg 6-os versformában lesz megírva. Na, ne sporoljunk már azon a kettőn. Legyen csak 8 meg 8-asban. Nem fognak a hölgyek félni az oroszlántól? Én is tartok ettől. Előre megmondom. Más kell, uraim! Ezt mondják meg magukban, jól. Behozni egy oroszlánt a hölgyek közé? Hát Isten őrizzen! Mert nincs félelmetesebb madár a hölgyben. Madár! Igen, madár. Meg vagy bolondul. Na, nincs. Az oroszlánnál. Erre tekintettel felelni. Azért még egy előbeszéd kéne, amely elmondja róla, hogy ő nem is egy oroszlán. Nem. Őt a nevén kell nevezni, és a fele arcának is ki kell láttani az oroszlán nyakán keresztül, és még neki magának is ki kell onnan szólni, mert így a színpadi defektus kedvéért. És azt mondja, Minki, kezd. Na, Minki, mi az oroszlánás? Figyelj! Hő! Szép! Tisztelet! Alázat! Ó! Könyörögök! Ne féljenek! Ne remegjenek! Életemet és véremet ajánlom, ha azt hívő oroszlán gyanánt jövök ide, az életemet kockáztattam. De én nem vagyok semmilyen szerz. Erről muszáj leszoknom! Ember vagyok! És így vagyok nevetséges. Jaj, ez József Attila. Ember vagyok, ugyanolyan, mint maguk. És ekkor aztán nevezze meg magát, és mondja meg kertelés nélkül, hogy ő pedig Vindri az asztalos. Jó, jó, így lesz. De van két komoly probléma. Méghozzá, hogy hogyan hozzuk be a holdfényt a terembe. Mert a történet szerint Piramusz és Tisbe a holdfénynél találkoznak. Föld lesz a hold azon az éjszakán, amit ő játszott. Hogy adtál, hát adtál, hát hamar! Nézd el, hogy ki a fele, elnyúlva! Süt a hold! Süt a hold!
az ablakon. Igen. Vagy pedig bejön valaki. Én. Nem. Jó. Jó. Tehát valaki bejön egy lámpással, és egy rőzsecsomóval, és megmondja, hogy ő azért jön, hogy megfigurázza, tehát kiszemélyesítse a golfény szerepét. Aztán van a falra is szükségünk lenne, mert a történet szerint Piramos és Tízben egy fal repedésen át beszélgettek. Jaj. Falat? Azt nem lehet behozni. Tompor! Mit szól ehhez? Valakinek el kell játszani a falat. Legyen rajta egy kis malter, meg tapasztás, és cement, hogy kifejezze a farságot. És... tartsa így az üreg! És ezen a résen fog átszutogni a Piramus, meg a tisztel. Ha ez így mehet, akkor minden rendben van. Gyerünk, uraim, mindenki jön le és gyakorolja a szerepét. Piramus, maga kezdi. És amint befejezte, bemegy abba a bokorba és gyakorolja a szerepét. És mindenki! Miféle bunkó botrányoznak itt a tündérasszony pihenőhelyén? Tenni számít. Színdarab lesz! Rám. Na, azt meghallgatom. Sőt, be is dolgozom, ha úgy adódik. Jó. Beszéljen, Piramus! Tízbe készüljön elő! Most csinálj! Tízbe! Illamos parfő vagy nekem! Parfő! Illatos parfüm vagy nekem tízben! És leheleted... Áj, mit a vész! Legit! Egy hang! Várj itt egy darabig, szemem a hangnak utána néz! Hát ilyen Piramos még nem tudom. Simán! Most kell beszélni? De minden ilyen most kell beszélnie? Ugyanis arról van szó, hogy ő csak elment megnézni, miféle zajt hallott, és mindjárt jön vissza. Miért vagy ilyen durva velem? Tudod jól, hogy én is érzek attól, mert más vagyok egy kicsit. Sikám, menjen oda, és kezdje el a szerepét. Kérem, bocsánat. Nem olyan nehéz. Vékonyan? Igen, vékonyan. Nagyon. Mint ló ebb vatkan! Tűzugrok el!
valami trükk a részükről, hogy engem megjesszenek! Ó, Tombor! Hogyan változott? Hát mit látok magán? Hát mit látok, hát a saját szamán fejét látja, nem? Látom én a trükküket? Szamarat akarnak csinálni belőle. Nem szeretnének ijeszteni. Ha sikerülne, de én innen nem mozdulok. Bármit is csinálnak. Föl a lelkálok és énekelek, hogy hallják mennyire nem félek. Ahol a bájos igrigó, a csőre fényes sárga, a visztinkőből bőr a szó, a pincs a borgát kitárja. Angyali, a szírmos nyolcójában. Felét kacsit a sögött szemben. Akinek szabad el nem hiszem, mégsem mondom hazud. Mégis kiállóba vidatkozni egy ilyen ostoba madárat, aki csak azt az egyet mondja, hogy kapu, kapu. Kérlek, nemes halandó, még dalulj. Szemem megrészegül a látványokkor, fülem már is látványok ragja le, erényeid erővel ingerelnek, hogy most azonnal meghalljam. Szeretlek. Az okosság és a szerelem ritkán jár együtt manapság. Hát túl szomorunk, hogy nincs egy jóra való szomszéd, aki összeboronálná őket. Ez a túlzás. De ha lenne elég eszem, hogy kikeveredek ebből az erdőből, na, az már kielégíteni a saját igényeit. Az erdőből ne vágyódj el, szívem! Itt fogsz maradni, ha tetszik, ha nem. Én nem akármilyen tündér vagyok, nálam örök nyár tart szolgálatot. És most belét szerettem. Hát jöttem! Ha igen, min akadt meg a szeme, miben bolondult őrült ember? Itt jön a köldöncöm, na a lükeszellem! Mi folyik az erdőben ma ilyen? Titánia fölébredt, és most szerelmes egy szamárba! Ez jobban sült el, mint ahogy reméltem! És megkented annak az Atininak is a szemét?
Megtörtént, megtaláltam Fekhelyit, a lány is ott van végén szenderek. A fiú reggel őt pillantja meg. Lizander! Álljunk csak félre, itt jön a papír! Lizander! De ez volt! De nem ez volt a férfi! Lizander! Miért lököd el, aki etedve vár? Ellenkezésed ellenségnek jár! Addig örül, míg szidalmazlak csak! Félek, okom van, hogy átkozzalak. Megölted őt. Most már biztosan tudom, hogy gyilkos vagy, látszik az arcom. Hogy áldozat vagyok, mert az vagyok. Úgy átdöfted a szívem, hogy meghalok, míg te a gyilkosom, ki romba dönt, úgy ragyogsz, mint a Vénusz odafönt. És mit köze ez Lizandernek? Hol van? Add vissza kérlek, ha élve, ha holtam. Inkább adnám hulláját, kutyám. Takarom, több még egy szemérmes lánynak is elfogy a türelme. Hát megölted? Ne tartsanak férfinek soha többet! Mondd meg, ha hallasz még nyílt beszédre, belemertél-e nézni a szemébe, vagy álmában csináltad. Hősített, egy kígyó vipera csinál ilyet. Vipera vagy kettős nyelvű konoszkinek, kihamásnak, kitapolsz! Rossz helyre címzed a haragodat, Lizander vére nem hozzám tapad, sőt, meg se haltam, ennyire tudom. Könyörgöm, mondd meg, jól van-e bajom? Ha megteszem, mi a fizetség érte? Hogy többé nem látsz, ezt kapod cserébe. Társaságodban csak szenvedek. Ha él, ha nem, jobb lesz, ha elmegyek. Elmegyek. Nem követem, mi így keménykedik. Inkább itt maradok egy ideig. Amíg a bánatom súlyosbodott, az alvásom lassan csődbe jutott. Én hiteleztem, de már nagyon várom, hogy hátralékát tör lesz az álom. Te mit csináltál? Jól összezavartad. Én? A szert valami más fiúnak adtad? Egy balfogásból kiszámítható, hogy jóból rossz lesz, és nem rosszból jó. Ha így van, hát a végzet tehet róla, mert hűségesből is együtt egy millióra. Az erdő célsebesen végigjárod, s az Adini Helénát megtalálod. Lelki beteg szegény, majd eszer, hogy minden sóhajtással drága vére fogy. Tered ide a lányt valamiképpen, addig a fiú szemét én megigézem. Megyek, megyek, rohanok, tatárok által kilőtt nyíl vagyok. Bíborvörös kisvirág, mint ámurnyila eltalált, illest szemek bogorát. Hogyha ránéz kedvesére, úgy ragyogjon a szemébe, mint a Vénusz fönn az égbe. Ha fölébredsz, őt meglátod, tőle kérjed orvosságot. Heléka, épp itt van a kéznél! A fiú, akit én találtam, imádott a járt nyomában. Meghallgassuk még egy pont! Minden halandó, bolond! Álljunk csak félre! A beszélre, Demetrius majd fölébred! Akkor kettő esik egyre, pompás lesz a cirkusz, nem? De ez a legjobb mulatság! Tótalatos áll a világ! Miért gondolod, hogy vízből mosra mollasz? Könyvből mulatság nem fakasztható. Látod, az esküvőm sírásba fúlnak. A könny a tanú, hogy igaz a szó. Hogy tehet minden víznek a szemébe? Ha így tanúk igazolnak.
Csak mondtad itt az álbeszédetet. De jaj, a két igazságunk szerint. Imádtad Hermiát. Ő már mehet. Négy esküt esküthöz. Semmit sem mérsz. A kettő netted fogadalmaid nem mozdítják a mérleg karjait. Szóval nem láttam tisztán, amikor őt szerettem. És most se látsz, ha eldobod szívedben. Demetrius őt szereti, nem téged. Nymfa, istennő, tökély, szemedben is örök szenvedély, oly tiszta kristály. Ó, jöjj karomba, fehérség hercegnője, égi pompa! A felébe, a francba, észrevettem, hogy velem szórakoztak mind a ketten. Ha szorult volna jó érzés felétek, ilyen mulatsággal nem sértenétek. Versenybe udvaroltok Hermiának, s most én ellenem vagytok versenytársak. Hát nemes, aki megsért egy szűznán. Próbálja teszi türelmét, mert ez jó játék neki. Demetrius. Bántó voltál nagyon. Te Hermiát imádod, jól tudom. Nos, eldöntöttem, hogy mindent megoldok. Hermiáról a kezedét lemondok, te pedig Harrynek engedd át nekem, mert most és mindörökké szerte. Menj, kihentek fölöslegesen! Lizander, tartsd meg Hermiádat, nem kell! Ha szerettem is, önlen számoltam ezzel. A szívem nála vendégségben járt, de most Helénához hazatalált, és ott is marad. Helénának is van! Ne fügy már le más érzéseit, mert ez még sokba kerülhet. Lizander! Nézd, jön a párod, ott a kedvese! Jaj, szerep Lizander semmit sem segített, a fülemmel találtalak meg téged. De miért hagytál ott hirtelen? Miért már el, mint hajt a szerelem? Milyen szerelem hagy mellőlem el? Oda, akik mindig követik el. Nem. A szép Helén, aki úgy ragyog, mint amott a tüzes szemű csillagok. Vigyasz utána! Végre fölfogad, hogy utálad, és azért hagytalak ott. Ezt ugye nem gondolod komolyan. Már értem, ő is a szövetségben van. Mind a hárman összeálltok belőle, mocska céltáblát csináltok. Rossz májú Hermi, a hűtlen barátán összeálltál, társultál, ezekkel ott belőle gonosz tréfán hűzete. Megdöbbent engem ez az indulat. Én nem gúnyolok, tehát inkább te engem. Mert te küldted Lizandert barátul, hogy kövessen és dicsérje szemem. És Demetrius a másik szeretődet, aki nemrég még lábbal ütött. Nem akartam. Nem tudom. Mint fának neveszed meg istennőnek? Miért beszél így, ha egyszer gyűlöl? És Lizander miért tagadja meg nagy szerelmét irántad, és tesz nekem gyengé ajánlatot? Ha nem azért, mert te bújtogatod. Én nem vagyok, mint te, a sors kegyelte. Nem lógnak rajta a forró szerető. Ha dehogy nem! Én viszontzattanul kell, hogy szeressek. Ezt szánod kellene, és nem lenézni. Én nem is értem, hogy miről beszélsz. Igyekben, szíves, szomorú arcot és már pofákat, ha elfordulok. Kacsincs a többiekre, kell a móka, ha bejön az évszázad viccelek. Mit? Ha volna tartás, én is bennetek, nem játszanátok aljasok vele. De most megyek, részben az évhívámhez, halál vagy táborít, vagy helyre hozzam. Marek Helena, nem ne haragudj, szerelmem, ígéretem. Mesés Helena! Kiváló! Lizander, ne gúnyolódj! Ha ő hiába kérünk, majd készen. Nem kényszerített, hogy ő se kérhet. Fenyegetésed ugyanúgy lerázni. Helena, szeretem meg is az életet. Amit eldobok, hogy bizonyítsam, igenis szeretlek. Helena, kérlek, hidd el, hogy én jobban szeretlek téged! Hát gyere, bizonyítsd a szenvedélyet! Gyerünk! Csak úgy tesz, mintha leráznál, kicsit dulakozzok, aztán majd eltűnsz, félsz tőlem, na meg! Szállj már, lett a macska, te bogács!
Erej meg, lerázzak magamon, mint a kígyót! Ilyen koróma lettél! Hát mi történt, drágám? Drágám? Neked, te füstös képű! Félretett undok gyógyszer! Állom szörf! Nem tréfálsz, ne! Úgy, ahogy te is! Demetrius, én állom a szavam. Ha nem adsz kötelezvényt, el nem hiszem. Mert fogva tart egy gyengét kötelés. Én most üssem meg, verje vagyok. Bár gyűlölöm, de rosszat nem teszek. Tehetsz nagyon rosszat, mintha gyűlölsz. És miért ennyi? Mi történt szerelmem? Nem vagyok Hermia. Nem vagy Lisander. Én most is szép vagyok, mint az előtt. Hú, de szép vagyok én. Ma este szerettél! El is mentél, vagyis... Végre lesz! Őrizzenek az Istenek! Elhagytál igazán! Úgy éhek! Tényleg! Reméltem, hogy már nem találkozunk. Úgyhogy ne kételkedj, ne kérdezz, ne remélj! Biztos lehetsz abban, hogy gyűlöllek! És Helénát szeretem. Ha! Akkor gyere, küzd meg érte! Na gyere! Hát így! Te csaló, kártékony rovar! Szerelmi tolvaj! Éjszaka most mondtál, hogy ellopja páromat? Na szép! Nincs benned szerénység? Női szemére! Szégyet megismert! Én? Nyájas nyelvemet türelmetlen válaszra kényszerítek! Fúj! Alapjában, vásárló, bábú. Szóval bábú, hát erre megy a játék, már érted? Ő nagysága kérkedett, hogy nálam magasabb, meg hogy sudárabb. Lisandert azzal kábította el, hogy milyen méretű személyiség. Helén, jaj, az vagy pedig megyünk. Azzal nőttél oly nagyra a szemébe. Hát én meg... Törpe, picike vagyok. Milyen pici? Te pingár pózna, mond, milyen pici? Azért nem értem annyira, hogy körbe menne én a szemed! Ja! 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 Kérlek, urak, a csópoloknak is ne hagyjátok a sem voltam tanítható, így érzékem sem hozzá. Én egy igazi gyáva lány vagyok. Tévedés, hogy mivel kissék. Én mindig szerettelek, Hermia. Titkot tartottam ki, nem adtalak. Kivéve egyszer, mikor szerelemből szóltam Demetriusnak, hogy ti szöktök. Köszönöm szépen. Ő jött utánad, én vágyjal ő utána, de azóta lehordott, elparancsolt, megfenyegetett, hogy megfenyegetett, úgyhogy ha hagytok, elmegyek haza Athénba bolondságaimmal, és nem követlek tovább. Ez ilyen egyszerű. És én szeretlek! Én is téged! Na hát, de itt ki akadályoz ebben? Én! A bolond szívem, amit itt hagyom. Igen, Lisandernél, ugye? Demetrius, nálam! Nálam! Kapd be! Nem fog bántani. De nem azért, mert te védelmezel! Mérképpen gyors tud lenni és gonosz. Hörcsög volt már az iskolában is, amilyen... Pici, úgy meg tudod, már megint! Pici! Többe! Abacsony! Miért hagyjátok, hogy így pocsfabjátok? Ott érjek hozzá! Többe! Takarodj! Te minimál! Ne! Laposkuszó imba! Te főd! Te pont! Te! Nagyon töröd magad, pedig szolgálatodra nincs igény. Helénával ne foglalkozz, ne szólj, ne fogd a pártját, egyáltalán eszedbe ne jusson iránt gyengét figyelmet mutatni, mert drágán megfizetsz.
Már nem volt rajta. Kövess tehát, ha messze bizonyítsuk Helénához, kéne csak több jó. Követni soha! Fejfej mellett megyünk! Puszi, Heléna! Kisasszony, ne távozzi! Mindenről ön tehet! Na, már magázódó? Én nem bízom meg önben, és nem maradok ilyennel egy körben. A küzdésben gyorsabb az ön keze, de lábam hosszabb, és jól futok vele. Hát mindenkinek elment az esze. Tessék a hanyagságot! Folyton tévedsz, vagy szándékosan kevend a bajt! Hidd el, Árnya király, ott véletlen volt! Nem te mondtad, hogy nem téveszthetem el, mivel hogy aténi ruhát visel. És annyiban nem is vagyok hibás, hogy aténi dért a varázs. És annyiban nem is várom, hogy így van, hogy gyönyörködöm a balgaságaimban. Látod a lovagok pár balra készen gyorsan, hogy csinálj szurok sötében! Előttem jár és messziről csabol. Mikor beérem, megint nincs sehol. A nyavajászok nagyon gyors a lába. Szinte rohantam, de mind hiába. És itt az útnak is vége szakad. Lefekszem itt. Sieste, pirkanat. Amint kibontott szürkés két virágot. Demetriuszon szörnyű bosszút állok. Lizander! Te piszok! Fussák tovább! Ott fogok elterülni. Itt a szomár, ezen a hideg ágyon. Ha megbírod, ígéretembe váltom. Vágyod régi párod, aki érted annyit sírt.
Most is úgy lesz, ahogy mondják. Megtalálja zsák a foltját. Szerelmes a választottját. Ébredéskor kapja meg, vegye el és tartsa meg. Ások apa, nagy haram. Nincs tovább haram. Én voltam Fóki, elmondtam a szövegemet, másnaposan fel fognak ébredni, majd az előadás után egy-két hölgyet meghívok egy italra. Köszönöm szépen, viszont! Jöjj! Tagja, mire virágágyra tette. Még bájos orcádat cirúgatott. Rózsát teszek fényes szőrű fejedre, és szép nagy füleidre csókolgatom. Adj hát, s én karjaimba fognak. Most hát, hogy megvan a gyerek, föloldom titánni a szeméről ezt a rontást. Ne pedig jó Puk! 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 Te pedig jó Puk! Én! Te pedig jó Puk! Vedd ezt az álbőrt az aténi kemény legény fejéről, hogy a többiekkel együtt ébredve, holnap Aténba visszatérve, a mai eltörténéseit csak vad, zavaros álomnak tekintse. Ez így ró? Előtte fölöltöm a királynőt! Érezz, ahogy máskor érzel, nézz, ahogyan máskor nézel, diál a szem örömfüve, erősebb, mint ámor tüze. Titán, szép asszonyunk, ébredj! Oberon, a szörnyű álom súlya nyom, azt álmodtam, hogy szamarat szerettem. Ott van a párod. De hát, hogy tehettem? Hogy taszít még a látványom is? Halkapa, Robin, vedd le ezt az álpőrt! Ennek a négynek, meg az érzékeit álompusba hozd meg! Titánian zenét! Zenét, mely rájuk mély álmot sugít. Most táncol zenét! Homályos, mint felhőkben van távoli hegyek. Olyan nekem, mintha bungee-tanék, és minden duplán látszana. Valóban. Demetrius még találja, hogy az enyém, és mégsem az enyém. Biztos vagy abban, hogy ébren vagyunk? Szerintem még alszunk, álmodunk. Szerinted itt volt a herceg, és mondta, hogy kövessük? Igen, apámmal. És Hippolitával. Na hát akkor a szentébe kell mennünk jó utánuk, azt jelenti, hogy megbocsájtott. Jó. Ezek szerint ébren vagyunk. Ja. Gyertek, kövessük és beszéljük meg, ki mit álmodott.
ha nem kerül elő, akkor őkre van téve az előadás. Nélkülem nem megy, ugye? Nem bizony. Egész Athénban nincs még egy olyan ember, aki úgy játszaná piramust, mint ő. Írd és mond. Ő a legintelligensebb, kézműves, egész Athén. És olyan jól hangsúlyoz. Ja, és láttátok az új cipőjét? Bizony. És a legjobb ember is. A hangja olyan hősies, olyan herodikus. Jaj, talán inkább heroikus. Az erotikus az olyan silány dolog, a tókor Miki nem mondja. Emberek, a herceg már jön kifelé a szentélyből, és még két meg három úr és hölgy is ma esküdött. Ha megtudtuk volna tartani a műsort, megcsináltuk volna a szerencsénket. Jaj, az a drága tompor gyerek! Így elveszíteni egy ilyen tisztes életjáradékot. Mert az biztos, hogy a napi hat krajcát élete végéig megkapta. Az biztos. Hol vannak ezek a fickók az egész tisztelőben? Édes óra, Omniazusnak! Kompon! Urak! Én csodákat vagyok elmondó. De ne kérdezzék, hogy mit? Mert ha elárulom, nem vagyok igazi aténi. Úgyis elmondom. El fogok mondani mindent úgy, ahogyan esett. De tőlem egy szót sem. Csak azt mondom, hogy a herceg megvacsorált. Szedjék össze a kernékeket az előadáshoz, szedjék össze az útbetűt a cipőjükhoz. Gyorsan. Szép csineket a szakáraikhoz. És találkozunk a palotában. Nem szaporítom a szót. A darabunkat az ünnepségbe belepreferálták. Igen, a szukor! Megcsináltuk! Ez a szukor! Tisztben minden esetre megyen tiszta fehér. És aki az oroszlánt játsza, ne vágja el a körmét, hogy kilók hason oroszlánt haladjanánk. Továbbá tisztelt szintársulat! Ne fogyasszunk hagymákat, fókhagymát, mert éles lehelettel kell rendelkezni. Ah, már szinte hallom, ahogy mondják. Micsoda éves komédia! Filosztályos! Szolgálatodra, fenség! Van időtöltés, valami látványosság, amivel megsöbölhetnénk el most a perceket? Itt van egy lista a kész műsorokról. Válasszon, fenséget, hogy mit kíván. Jó, azt rögtük egy játék piramiszra, és tízbér a világ tragédia. Mi tragizmus nyomasztó rökkességhez forró égés tudás nyárjon, miképpen képződték? E darab, uram, vagy tíz szónyi hosszú. Még sosem láttam ilyen rökke művet. De tíz szóval hosszabb, mint kellene. És csak ugyan nyomasztó, mert sehol egy szó se ül, egy szereplő se jó. És kik adják elő? Kérdekedik! Következik! Urak,
Ha érdekel, mi lesz a mű, a kérdésre a válasz adva már. Ez piramus... Bosszorba! Igen, mondja, szeretem. Együtt. Ez szép bőlt, pedig tízbe ugye már. És semmi többet. Akinél lámpa, ebb és rőzse van, ahol fény játsza, mint pár kitalálta. Ő sütött, míg a két boldogtalan a Ninus sírján állsz. Adott talán. Ez szörnyű állam. Mit csinálj? Felmondom! Nem mond fel! Szörnyű állat! Oroszlán nevű! Ízbének, ki első érkezett, a szívébe roppant félelmet vette. A lány futott, a köpenye levált, melyet a kockéken. Jött Piramus... De csak a véres köpeny vártó. Erre kemény kardjával átütötte gillódéket kellős közepén. Tízbe a szederfánál nézi, jötte, majd tőrével kioltja életét. Jó. Oroszlán, holfény, fal és szeretős már készen állnak. Beszéljenek ők? A gyakorol! E közjátékban úgy áll a dolog, hogy én, Lamor Tamás, egy fal vagyok. Méghozzá olyan az elképzelés, hogy van rajtam egy hasadék vagy rés, melyen keresztül Piramus... Asszorban él! Számos ízbe. E mésze marterésekön mutatja, hogy én vagyok a fal ábrázolatja. És itt a hasadék is jobbra-balra, mely keresztül átsukhatnak a túlsó oldalra. Lehet elnézze beszédet várni költő és marter. Rád a fal a legbölcsebb válasz, mert amit valaha beszélni hallottam. Ez a szabad. Jó, szombor! Nem. Kompor, maga jön! Jöjjön meg ide, kompor! Kérjen bocsánatot! Bocsánat, kompor, csak jöjjön már! Mondja, hogy én vagyok a legjobb színész, amit is... A legjobb színész, csak jöjjön már ide, kompor! Jó. Ó, szordod én! Mint szép fekete ha! Te vagy a nappal sötétebb fele! Ó, én! Kínálsz!
Nem, főség. Kombor! Nincs tiszteletem! Az a helyzet, hogy nem kell. A becsapál, az tízbe végszokom. Most kell neki színelépni. Ez az ön munkája lett volna. Most kell neki színelépni. Én majd észreveszem a résen keresztül, de meg tetszik látni minden kapolni fogom. Már én is fogom. Jó. Csibá! Jöjjön! Hogy
jön. De a rendező úr úgy látsz, hogy elment megkeresni a Nílus sírját. Rendező, mondja valamit. Thank you.
kerekat elválasztotta, le van omolva. Ohajtsák meghallgatni a zászlót, vagy inkább megnézik a Bergamasz táncot egy táncunk előadásában. Majd igaz elmutatni. Állj! Közönség van. Szereplők vannak. Egy tányér sütemény sütemény nélkül van. Zenekar van. Buli! Tízbe! Viszont Piramus álljanak fel, kérem! Holdfény! Olyan jól mosolygott egész végig! Mr. Oroszlán, don't forget me! Bármint, hogy jöjjön ide, kérem! Rendben és fal, maga is! Nagyszerű! Most az előadás végére érve! Kicsit átveszünk ezt a Shakespeare ritmus. Jó? Ide még velük van a mellettét. Nagy felül. Jó. Fent az ég. Elég sokat írogatott ez a drámaíró Shakespeare sorai között. Egy egész világ eltér, emberismerő fickó. Dráma a drámába, karaktereket alkotott meg. Minden formában maguktól nem író vagy a jól ismert szonettek. 16. század, hogyan csinált az öreg? Azt mondom, bólítsunk, misztérium az egész. Bárhogyan is, de re mindenki felnéz. Szöp, szöp. Nagyszerű mesterem, öreg. Ment az ég, ment az ég. Szöp, szöp. Halljam a közönségtől is. Nagyon egyszerű, csak én ezt még. Csapattal együtt, csak reprodukáltuk a darabot. Szentimáliáról ezt a darabot ő írta. Hosszú a cím, de hamar lett 100 jelmele fordítva eldobunk nektek. Bemutatja minden színház, elkaptuk mi is. És ez a Shakespeare láz! Úgy érzem, hogy hiányzik innen még valaki, jöjjön meg az egész banda! 10 eurós kipolika! Ó, Kelin a nyelcsodás, Hermia a Facebook szintén! Demetrios, Lizanon te! Lizanon te, te túlmerő vagy szerintem! Itt van Filofnákus, Égeus, Titáni Oberon és a csoda szép tűnvének! Nagyszerű, folytatjuk tovább! A történet elmondja, milyen is a szerelem. A fentieknél bombban kivetül az embereket. Demetrius, Helena, Lizander és Hermia. Mind szeretik egymás, leszámít vagy fordítva. Tűnnének mesterevek, se rögtönök szavát fel. Vigyázz a következő darabra, nincs már hely. Ha tetszett, hát énekeljék velem. Robin Lajon a refrén, de pipacsos a szerelem. Ha mi árnyak nem tetszettünk, ne lássatok hibát bennünk. Gondoljátok merű álom, ami zajlott a deszkákon. Ezt a semmi darabot, mely csak szendergést adott, tőlünk zokon ne vegyétek, jóvá tehető elétek. Mivel rendes manó vagyok, ha ma nem is voltunk nagyok, ígérem, ha nem fütyültök, máskor jobb darabot küldök. Ha nem, hát hazug legyek, jó éjszakát most megyek, barátságos taps, ha lesz, Robin mindent helyre tesz. Volt a mező, színes anyag, áll,
boldog.